Jelenések könyve. Akkor nyitva láttam az eget. Egyszerre egy fehér ló jelent meg, aki rajta ült, azt hűségesnek és igaznak hívták. Igazságosan ítél és harcol. Úgy is hívták őt, hogy a fehér ló fia. Mitológia. Számtalanszor bemutatják, amikor ember lesz embernek farkasa. A totemállat az mutatja, hogy milyen szellemcsaládhoz tartozunk. Nagyon érdekes, hogy a kínai mitológia totemállata a farkas, és a rómaiak totemállata szintén a farkas. Azonos szellemcsalád. Remény. Magasztos szellemek kinyilatkoztatásának jele a nyugalom és a béke. Minél sötétebb az égbolt, annál több csillagot látunk ragyogni. A remény erősebb érzés, mint a realitás érzék. A remény akkor érkezik meg, amikor krízis jelentkezik. Ezáltal új kreatív lehetőségek nyílnak meg. A remény az egy örökkévaló forrás. A remény gyógyító szelleme, képes meggyógyítani a szenvedőket, segít elviselni a betegségeket, mindazt a veszteséget, katasztrófát, fájdalmat, amit a rossz szellemek okoznak. Lehetővé teszi az élet szellemi megragadásának képességét. Ez a valóság. 2000 éve igyekeznek elsötétíteni az embereket a vallások, meglehetősen nagy sikerrel. Vallási háborúkat indítottak, ahol milliók haltak meg. Ki tudja miért. Vallások háborúznak egymással, ábrahámi vallások, kereszténység, zsidóság, iszlám vallásúak, holott egy tőről fakadnak. Mi ez az egész? Ki vagy mi leli abban örömét, hogy emberek millióinak kell meghalni, háborúkban vagy éppen betegségekben? És ki leli abban örömét, hogyha reményt ad az embereknek, megmenti az embereket, meggyógyítja az embereket? Ha megengeditek, én az utóbbiról fogok szólni, aki reményt ad nekünk. Őróla fogok szólni, Jézus is őróla szólt, és az ő valóságát mutatta meg 33 éves koráig, amíg a sötétség meg nem gyilkolta Jézust. Szeretném, hogyha néhányótokban a tanítása, az ereje életre kelne. Szeretném, ha Isten erejével csodákra lennétek képesek. És ennek szeretném a bizonyságait megmutatni. Az elmúlt 30 évben több ezer bizonyságot mutattam meg. Nem a magam nevébe, az ő nevébe. De ehhez mindazokkal a dolgokkal, amiket itt hallottatok, tisztába kell lenni, mert egyébként újra bementek a zsákutcába.